Sziasztok, Józsi vagyok, az Ursusfix csatornát nézitek, és ma ezt a DualSense Edge kontrollert építettem. A megrendelőm kérésére került a front gombokra egérklikkes, rövidutas nyomógomb, beépítésre került egy pár Gulikit 720 TMR cserélhető kupakokkal és állítható feszességű karokkal. Ezt a keresztszornyos csavart csavarva a feszességén lehet állítani az analógnak. Ugye a DualSense Edge kontrollereknél visszatérő probléma az, hogy kisebb bennük az akkumulátor, mint a DualSense kontrollerekben. TMR analógnak ugye kevesebb a fogyasztása, mint a gyári megoldásnak, így ezzel is tudunk egy kicsit spórolni. És igazából ez lett a végeredmény, a tulaj kérése az volt, hogy a gyári gombok maradjanak meg. Mondjátok meg, hogy nektek hogy tetszik. Nézzetek szét az Extreme Rate oldalán, a link lesz a leírásban, bármilyen féle fajta megoldást választhatok. Annyiféle szín és lehetőség van, hogy felsorolni is sok, és az Ursusfix kuponkóddal 10% kedvezményt kaptok a rendelésetekből, és ezzel támogatjátok is a csatornát, amit nagyon szépen köszönök. Ha kíváncsiak vagytok rá, hogy hogyan készül egy ilyen egyedi kontroller a megrendelő igényei alapján, akkor tartsatok velem a videó további részében. Ahogy láthatjátok, akkor most ez lesz ez a mai projekt. Úgy döntöttem, hogy mivel Gulikit 720 beépítés már volt a csatornán, ezért inkább a DualSense Edge kontrollernek a szétszedését fogom egy picit bemutatni, illetve azt, hogy hogyan is kerülnek rá ezek az új burkolati elemek a kontrollerre. Vágjunk is bele. Tehát mivel ugye több szettet építünk össze, első körben megtervezem, hogy én pontosan mit is szeretnék beépíteni, és hogy tulaj, hogy mit is kért. Ugye ami biztos, hogy az vadi új hátlap ugye kelleni fog. Kelleni fog ez a mat színű fekete frontpanel. Szükségünk lesz a 2 darab műanyag házelemre, de az érintőpedet ugye nem kérte átépítésre. Ugye a gombokra nem lesz szükség, így ezeket vissza is rakom a zacsiába. Ami viszont kelleni fog, az tetején ez a résznek a kicserélése. És kaptunk hozzá egy reteszelő mechanikát, ami ugye itt van, ugye ez reteszeli ezt a panelnek ezt a lepattintóját. Ezt nem fogjuk lecserélni, ezt megtartjuk tartaléknak. Ezt csak azért adják, hogy a szétszelés közben véletlenül széttöröd, vagy bármi, akkor azért legyen. De maradjunk a gyárinál, aminél meg lehet tartani ilyeneknél a gyárit, azt általában érdemes megtartani. Akkor így, hogy van a gombokat, visszarakom, azokra se lesz szükség. Aztán a set még tartalmaz új csavarokat, illetve tartalmazza a csavarhúzót és ezt a kis kipattintó alkat vagy szerszámot, illetve tartalmaz az LT vagy R2L2 feszítőrugót, mivel azt a gombot nem fogjuk cserélni, ezért ebbe a szerelésben nem lesz szükség. Tartalmaz még egyéb olyan rugókat, amik ugye a vázba alapvetően be vannak építve. Ha esetleg elhagynánk, vagy bármilyen lenne, akkor tudjuk őket használni. Igyekszünk nem elhagyni, ezért ezt is visszarakjuk ide a csomagba, de jó tudni róla, hogy mindent biztosít az Extreme Rate. Ugye fogunk még kapni itt egy kétoldalú ragasztót, illetve a hátsó gomboknak a szerelés közbeni rögzítéséhez kapunk még ilyen ragasztót. Ezeket így most félre is rakom, ugye összeválogattuk, hogy mire van szükség. Ami a face clickhez kelleni fog, az maga ugye a szalag, ez a frontlap, vagy nem tudom ezt minek lehet nevezni, ugye ezt tartalmazza a mikrokapcsolókat. Aztán ebbe a készletbe kapunk 4 darab gumi alátétet, ugye, ami a gombnyomásokat veszi át úgymond a gombtól. Ebből nekünk nem kell mind a 4, ugye ezek úgy van, hogy 2 ilyen, 2 olyan, ugye látszik is, hogy különböznek, az egyik kisebb, mint a másik, ugye ezt így külön most ki fogjuk venni, a többit félrerakjuk, jó. És amit még ez a set tartalmaz,
ugyanúgy szerszámok, és ugyanaz a csavarkészlet, ami ebbe is benne van, meg ugye gyárilag is benne van a kontrollerbe, ezt se fogjuk használni, viszont ami fontos az összeépítése kapcsolatban, hogy a csavaroknak a fajtája az nem egészen ugyanaz, mint ami a gyáriban benne van, tehát minden olyan csavart, ami az új kontroller vázba érkezik be, az mindet már az új csavarokkal kell, amit az Extreme Rate ad, azokkal kell becsavarozni. Meg fogom majd mutatni, a meneteknek úgymond az emelkedésében van méretbeli különbség. Ez, amit a gyártó, vagy ez, amit az Extreme Rate gyártó ad, ez egy sokkal masszívabb, jobb ellenállású történet. És igazából szerintem el is mondtam mindent erről a témáról. Elkezdem szétszedni először is a kontrollert. Jó, a szétszedéshez amire szükségünk van műanyag spatula, többfajta, illetve keresztszornyos csavarhúzóra, bocsánat. Az előbb Xboxot szereltem, és most hova raktam? Jó, első körben eltávolítom a modulokat. Ezek majd a TMR beépítésnél kellenek. Most egyelőre ezeket félrerakom. Ugye erre nem lesz most már most szükség, ezért minden olyan alkatrészt, amire nem lesz szükség, azt külön fogok most gyűjteni. Megbontani úgy érdemes, hogy ebben az irányban kell megfeszíteni. Lehetőség szerint keresünk egy minél vékonyabb spatulát. Ha ti szeretnétek esetleg javításra küldeni nekem kontrollert, akkor a leírásban megtaláljátok a linket, illetve hardware aprón megtaláltok, majd azt is belinkelem. Megnézitek, ez a kontroller már volt szétszedve, innen hiányzik is két csavar. Eltávolítjuk az akkumulátort. Tehát első körben a szemünk elé tárul ugye maga az érintő rész. DualSense kontrollereknél úgy van alapjában véve, hogy bent kell hagyni ezeket. Itt ki kell szedni. Ez nagyon egyszerű. Fülekből ki kell akaszgatni. Ezt követően itt le kell akasztani hátul, és így egyben kijön a lap, és akkor ennek a helyére építjük be az újat. Na és ennek ebben a formában kell kinéznie. Jó. A következő, hogy kicseréljük ezeket az előlapi részeket úgymond. Ugye ahogy beszéltük, az érintőped benn maradt, tehát azt ugye nem kell szétszedni. Jó, és akkor már a kitben lévő gombokat fogjuk beépíteni. Ugye, hogy melyik oldalra való, az nagyon egyszerűen megállapítható. Ugyanúgy néz ki a bevágás. Hát mindjárt megmutatom nektek közelebbről. Van ugyanolyan bevágás mind a kettőn, ilyen egyszerűen megállapítható. És ebben a formában kell bekerülnie, hogy ez a kis fül kifele néz. Ahogy mondtam, azok a csavarok, amik a vázba mennek közvetlenül, itt láthatjátok, nem tudom, hogy rá fog-e tudni fókuszálni.
Itt láthatjátok a különbséget, a gyárinak kicsivel kisebb a menetemelkedése, mint amit adnak a készlethez. Azért kell itt a készlethez valót használni, mert a gyártó, ugye, aki készítette magát ezt a szettet, az Extreme Raid, ő ugye azt kalkulálta, hogy ide ilyen csavar méretek vannak, tehát ezt is kell beszerelni. Jó, itt most annyi fog történni, hogy megkérdezem a tulajdonost, hogy biztos-e abba, hogy ide ezek a fehér gombok kerüljenek, ne feketék. Szerintem nem néz ki jól fehérre, ezért most felhívom és rákérdezek. Na, közben elértem a tulajt, meg is vacsoráztam, szóval végül a fekete mellett döntött. Azért is szóltam neki, mert oké, hogy minden gombot gyárira hagyunk, de ezzel a fehérrel ezzel szerintem nagyon nem nézett volna ki jól. De jól tettem, hogy megkérdeztem. Ups, a rugó kimaradt, most nézem. Ezért egy jó lepakolt, letisztított asztalon érdemes ennek neki kezdeni. Mielőtt csatlakoztatom az alaplapot, előtte ezt az átadó felületet áttakarítom kontaktsprével, egy kevéssel, hogy biztos tökéletes legyen a csatlakozás. És akkor most leellenőrizzük, hogy minden gomb jól működik-e. Hibátlan. Rácsatlakoztatom és csinálok egy gyors tesztet, megnézem, hogy a front gombok minden tökéletesen működik-e, és csak akkor haladok tovább. Jó, leteszteltem, minden hibátlan, és akkor most haladunk tovább. Jó, ezt most félrerakjuk, ez így összeállt, és most a ház hátuljával fogunk foglalkozni. Ahogy látjátok, ugye akkumulátor becsatlakoztatva, és akkor mehetünk tovább a házra. Ugye a házra, amit itt is láthatunk, ugyanezt kell megépítenünk ezzel a szettel. Jó, ahogy látjátok, bár ti nem nagyon fogjátok látni, mert az egy fekete szín, de ezeket effektív slidernek nevezik. A fehéren jobban fog látszani, itt megmutatom nektek. Ezeket be kell ide rakni, ezeken fog majd csúszni ez a mechanika, amelyik rögzíti 3 állásba a hátsó gombot. Jó, és most már csak annyi a dolgunk, hogy ezt így össze kell pattintani. Mielőtt összepattintanánk, levesszük róla ezt a hátlapot. Jó, következő az a reteszelő mechanikának a beépítése. Ugye ez reteszeli el a modulokat, hogy ne tudjanak kimozdulni, ugye takarja is őket. Csak annyi a dolguk, hogy ezt az egészet így rugóstól minden este ide beakasszuk. Bár olyan könnyű lenne. Így. Ezt követően felhúzni. És bemegy a helyére. Hibátlan. Jó, és akkor a következő, az már csak ennek a hátlapnak a felpattintása. Felcsúsztatod amennyire tudod, viszont nem tolod rá teljesen, amíg itt középen nem sikerült nagyjából, vagy nem sikerült tökéletesen bepattintanod a helyére. Ez az egy titka van annak, hogy helyesen legyen felrakva. Megmutatom, ott van 2 darab fül. Ott. És azokat neki nyomod ennek a csatlakozónak, és úgy először berakod, hogy közben húzod magad fel. Kell építeni 2 darab csavart, ezt gyors megcsinálom, aztán én megcsinálom a Gulikit 720 TMR-t, viszont erről már egész sok videó van itt a csatornán, talán egy
nem olyan régen is készült egy videó róla. A szerelést azt most nem fogom megmutatni, viszont utána megnézzük egyben. Na és végre összeálltak a modulok is. Itt van a GuliKit 720 set, itt a kiszerelt gyári analóg, és itt már beépítve az új. Ugye a cserélhető kupakok így pattannak fel, rárakod függőlegesen, két új, és lenyomod, ugye ez bent a helyén megteheted. Ugye vannak más méretű kupakok is, éppen kinek mi tetszik, illetve itt középen van egy keresztfornyos csavar, itt van a kis csavarhúzó, és ezzel gyönyörűen állítható a feszessége az analóg karnak. És ugye nem szabad elfelejteni, hogy ez mágneses elvű, a jövőben a driftelési probléma már nem fog fennállni, illetve a fogyasztás is sokkal jobb, mint a gyári megoldásnak. És már semmi más dolgunk nincsen. A modulokon az érintkező csatlakozókat egy kicsit karban tartjuk, egy nagyon kevés érintkező sprayt finoman bejuttatunk, ugye ide befújni nem szabad, de sajnos a modularitásnak köszönhetően, hogyha oxidálódnak ezek a rézlábak, akkor elkezdhet lecsatlakozási és hasonló problémák lenni. Jó, ez elkészült. Bepattintjuk. Ezt is bepattintjuk, és hogyha mindent jól csináltunk, felvillan, nagyon jó. Rákerül ez a takaró, és elkészült. Még kap egy kalibrálást, de ez így néz ki. Ilyen lett az átépítés eredménye. Szerintem nagyon jól néz ki. Írjátok meg kommentben nektek, hogy tetszik. Nézzetek szét az Extreme oldalán, bármilyen szín, szinte mindenféle mintázat elérhető, PS5, Xbox kontrollerre, nézzetek szét nyugodtan, van fent Switchhez, mindenhez, rengetegféle termékük van, az UrsusFix kuponkóddal 10% kedvezményt kaptok, és támogatjátok vele a csatornát is, amit nagyon szépen köszönök. Jó, hogyha tetszett a videó, akkor lájkoljátok. Ha szeretnétek támogatni, amit csinálok, akkor a csatornatagság és a szuperköszönet funkció elérhető, de már egy lájkot és egy feliratkozást is nagyon szépen megköszönöm. Ha bármi kérdésetek van, nyugodtan tegyétek fel, és a következő videóban találkozunk. Sziasztok!